Kultúrzúg. Podcast sorozat a veszprémi kulturális életről, ahogyan mások gondolják. Vendégeinkkel beszélgetünk kultúráról, művészek beszélnek saját művészetükről. Üdvözlöm a kedves hallgatókat, Bende Judit Kinga vagyok, ez pedig a Kultúrzúg. Üdvözlöm kedves nézőinket és hallgatóinkat, Bende Judit Kinga vagyok, az Eötvös Károly Könyvtár ZUG ifjúsági és közösségi terének a munkatársa, és ez itt a Kultúrzúg podcast sorozatának a következő epizódja. Mai adásunkban a Veszprémi Laczkó Dezső Múzeum igazgatónőjével fogunk beszélgetni a múzeum életéről, illetve az eseményeiről, történetéről egy kicsit, úgyhogy köszöntelek téged, Pétervári Szanyi Brigitta. Szervusz, és köszöntöm a hallgatókat is. Mesélj kicsit a múzeumról, engem most érdekelne az, hogy ki volt Laczkó Dezső, szerintem sokan lehet, hogy nem tudják, bár reméljük, hogy igen. Igen, ugye Laczkó Dezső a múzeum első igazgatója volt 1903-as megalapításakor. Laczkó Dezső eredetileg földrajztanár, geológus és piarista szerzetes volt, egyben a piarista gimnáziumnak az egyik oktatója. Nagyon fontosnak tartotta a múltnak a kutatását, feltárását, megőrzését, de egyben a civil mozgalmakban is igen jelentős szerepet játszott, nagyon aktívan részt vett a város civil életében, a helyi társadalmi eseményekben, és amikor megalakult a múzeumegylet 1903-ban a múzeum, akkor őt kiáltották fel első igazgatónak. Nagyon lelkiismeretesen végzett is ezt a feladatot, ugye mellette csupán egy munkatárs volt gyakorlatilag, Régy Gyula, akivel együtt dolgoztak, és hát az ő érdeklődési köre azért elég erősen rányomta a múzeum kezdeti gyűjtésére is a bélyegét, ugyanis elég jelentősen szerepelt a múzeum kezdeti gyűjteményében a természettudomány, illetve a régészet. És hát ő nagyon fontosnak tartotta a nemzeti emlékek, illetve az utolsó megmaradó történeti emlékeknek a gyűjtését. Így például a 48-as emlékeket kiemelten gyűjtötte, valamint az ekkor letűnő CH emlékeket is. Milyen jellegű programok szoktak amúgy lenni a Laczkó Dezső Múzeumban? Gondolom valamennyire igazodtak a helyi programokhoz, úgymond. Most például ugye voltak a Gizella napok. Igen. Hát az elmúlt év az egy kicsit eltérő volt az eddigiektől, mert amúgy is nagyon sok programunk van általában egy éven belül, de az EKF évben az 52 hét alatt több mint 70 rendezvényünk volt, tehát minden hétre esett legalább 1-2 rendezvény. 3 fő rendezvényünk van, amelyek egyrészt az országos rendezvényi programba is kapcsolódnak, másrészt számunkra kiemeltek. Az egyik a Honvédelmi Nap, ami egyébként pont az idén most szombaton kerül megrendezésre. Ugye ez elsősorban a katonai hagyományőrzőket gyűjti egybe, és hát az RSHN Egyesületnek az udvarunkon található helikopterek köré szerveződik elsősorban, de a múzeumnak amúgy is nagyon jelentős a hadtörténeti gyűjteménye, és jelenleg is a közösségi régészeti programunkban is gyűjtjük a hadtörténeti anyagot, úgyhogy mindez bemutatásra kerül a Honvédelmi Nap keretében, ami egyébként egy ingyenes rendezvény, és nagyon sok szeretettel várjuk rá a látogatókat mindig is. A legeslegfőbb rendezvényünk természetesen a múzeumok éjszakája, amire mindig június végén kerül sor, idén június 22-én lesz. Itt mindig egy központilag megadott téma köré szerveződnek a rendezvények országszerte minden múzeumban, így idén is, és hát a legjelentősebb kiállítás megnyitóink is általában erre az időszakra esnek. A harmadik nagy programunk az idén 3. alkalommal kerül megrendezésre, ez a Múzeumok őszi fesztiválja keretében egy szintén hagyományőrző nap, de hát ezen a középkori hagyományokat elevenítjük meg a Magyar Bohóc Szövetséggel közösen. Erre október 14-én fog sor kerülni, és hát itt lovagi tornát láthatnak az érdeklődők, illetve a buhurtos résztvevőknek az egyéni és páros harcait, illetve csoportos harcait. Igen, ahogy hallom, bocsánat, hogy közbevágok, elég színes programok lesznek. Gondolom különböző helyszíneken is vannak ezek, nem? Tehát nem feltétlenül csak a múzeum vagy a múzeum
környezetében, hanem mesélni erről egy kicsit, hogy hány helyszínen jelentek ti meg? Több kiállítóhelyünk is van, de külső helyszíneken is szervezünk rendezvényeket, tehát például a középkori nap az pont a kolostorok és kertekbe kerül megrendezésre, mivel hát ott van a legnagyobb füves terület, ahol ilyen jellegű eseményt lehet szervezni. Most a múzeum megújulásával igyekezzük kihasználni az előttünk található csodálatos teret, úgyhogy a legtöbb családi napunk, amik a nemzeti ünnepekhez kapcsolódnak, mint például augusztus 20-ához, illetve a Gizella napokhoz, ezek a múzeum körül kerülnek megrendezésre. Ugye itt található a Bakonyi ház is, tehát a néprajzi jellegű foglalkozások, rendezvények, azok is ehhez a térhez kapcsolódnak. Azonban a várban a Hősök kapuja és a Tűztorony is a mi kiállítóhelyünk, és hát történelmi eseményekhez kapcsolódóan itt is szervezünk programokat, illetve mivel a Vár utca történelmi emlékhely, ezért a történelmi emlékhelyekhez kapcsolódó programok is főként itt kerülnek hangsúlyosan megrendezésre. Említetted a Bakonyi házat, a Hősök kapuját, a Tűztornyot, ugye? És még a Várbörtön volt így a fejemben, mert ugye az oldalatokon láttam, hogy mint kiállító helyszín, vagy csak helyszínnek fel van az is úgy tüntetve. Nem láttam ott feltétlenül programot, csak hogy láttam, hogy az is ott van a helyszínek között, hogy az is hozzátartozik. Ugye a Várbörtön nemrég újult meg, a felújítás előtt a múzeum működtette a Várbörtön kiállítóhelyet a törvényszékkel való együttműködés kapcsán, azonban most a nagyszabású felújítás után a törvényszék, illetve a város között köttetett egy megállapodás, és most az újranyitástól kezdve a Web 2023 ZRT üzemelteti a Várbörtön nagyszerű kiállítását. Milyen szolgáltatásokat lehet kihasználni, vagy igénybe venni ott a múzeumban önöknél? Mert azért van egy pár dolog, ahogy néztem. Ugye alapvetően a múzeumban kiállítások vannak, és ehhez kapcsolódó szolgáltatásokat nyújtunk. Ugye a kiállításokban lehet tárlatvezetést kérni, illetve viszonylag jelentős a múzeumpedagógiai tevékenységünk is. Nagy szeretettel várjuk az osztályokat, kiránduló osztályokat, múzeumpedagógiai foglalkozásra is, amire egyébként külön terem van a múzeumban. Itt főleg a régészeti foglalkozások népszerűek, ugyanis van egy süllyesztett sír beépítve a terembe, igen, ahol ki lehet bontani a megfelelő mellékletekkel berendezett temetkezést, akár római koriként, akár népvándorlás koriként, vagy ritka esetben őskoriként is. Hát ez nagyon jól meggondolom, akik ezt tanulják, vagy ezt szeretnék, vagy ezzel szeretnének foglalkozni, akkor tudnak egy kicsit gyakorolni, nem? Ilyen hát módon. Igen, ugye gyerekként mindenki régész szeretne lenni, mint ahogy tudjuk, itt ki is próbálhatják magukat a gyerekek, de rendezvényeken természetesen a felnőtteket is szeretettel várjuk ezekre a foglalkozásokra, hogy gyerekkori álmuk legalább ilyen formában beteljesedjen. Főleg a múzeumok éjszakáján szokott ez nagyon népszerű lenni, ahol mindig különböző korszakú sírt lehet kibontani, illetve a hozzá kapcsolódó színes előadásokat, interaktív foglalkozásokon részt venni. Ez nagyon jó, igen. És hogy ilyen önkéntes programok is szoktak lenni, ez mit jelent egyébként? Igen, a tavalyi évben megszületett az önkéntes kézikönyvünk. Ugye a múzeumok nagyon alapulnak arra, hogy a társadalommal együtt dolgozzanak, illetve a különböző közösségekkel együtt működjenek. Nálunk is nagyon sok érdeklődő volt, aki mind a néprajzi, mind pedig a régészeti programjainkban szeretett volna részt venni, vagy pedig csak egy kicsit belesni a kulisszák mögé, hogy hogyan is zajlik az élet a múzeumban, és hát erre indult az önkéntes programunk, legelőször a régészet terén, egyébként a mai napig itt a legkiterjedtebb az önkénteseknek a köre, ahol a régészeti felszíni kutatásokba vonjuk be az önkénteseket, majd pedig lassan a leletfeldolgozásba is, illetve a leltározásra való előkészítésbe. De nagyon sok szeretettel várjuk az érdeklődőket a restaurálásban való részvételre, illetve a néprajzi anyagoknak a feldolgozásába. Itt többen, akik viseletek, illetve a pásztorhagyományok iránt érdeklődtek, ők működtek közre önkéntesként a múzeum munkájában. Illetve természetesen az ifjúsági közösségi szolgálatosok előtt is nyitva áll a múzeum kapuja. Ugye hát elsősorban rendezvényeken való részvételre, de nekik is nyitva tartjuk azt
azt a lehetőséget, hogy egy kicsit részt vegyenek a szakmai munkákban is. Ugye ez nagyon nagy lehetőség arra is, hogy egy kis pályaorientációt kapjanak, belekóstoljanak. Erre van külön e-mail címünk is, ami a honlapon megtalálható, és az önkéntes koordinátorunknál lehet jelentkezni, hogyha csak pár órára teremőrként, vagy hosszabb időszakra a szakmai programokban való részvételre, nagyon sok szeretettel várunk mindenkit. Ezzel ezt a közösségi szolgálatot, vagy nem tudom, hogy hívják ezt az iskoláknál, is le tudják tölteni? Igen, ezt is azért is érdemes akkor ezt elmondani, a fiatalok hallgatják. Vagy akár a múzeumban is lehet egy ilyet igényben venni, vagy hát ott eltölteni. Igen, sok szeretettel várjuk erre is a fiatalokat. Ugye kiemeltem pedig a művészeti iskolásokat, akik esetleg a restaurátor munkába tudnak betekinteni ennek keretében. Nagyon jó. Milyen állandó kiállításai vannak amúgy a múzeumnak? Mert vannak időszaki kiállítások is, gondolom. Igen. De ami állandóan látogatható? Hát jelenleg ugye 3 állandó kiállításunk van. Ebből az egyik az nemrég nyílt meg, hát legalábbis számunkra nemrég. Ugye a legnagyobb állandó kiállításunk az a múzeum főépületében található, ez az Emlékkép című kiállítás, ami Veszprém történetét mutatja be a látogatóknak, de természetesen egy kicsit máshogyan, mert hogy mi is úgy gondoltuk, hogy a poros, unalmas kiállítások korszaka lejárt, és egy kicsit máshogy szeretnénk bemutatni a tárgyakat. Ugye nyilván ez is a gyűjtemény eredeti tárgyaira alapul, de egy kicsit máshogy rendeztük be a tereket. Nem elindulunk az őskortól, és akkor a rendszerváltásig vagy a napjainkig eljutunk, hanem inkább egyfajta térkép alapú, Veszprém helyrajzát képeztük le a kiállító terekben, és a különböző helyekhez kapcsolódnak a kibontandó tematikák, vagy azok a témák, amik megjelennek a tárgyak által, és különböző sétaútvonalakat lehet választani a kiállítás elején. Izgalmasabb biztos. Nagyon-nagyon izgalmas, és ugye vannak az alapsétaútvonalak, de ehhez még külön tartalmak tartoznak én úgy szoktam csak nevezni, hogy az óriás mobiltelefonokon, ugye a képernyők így jelennek meg a kiállításban, illetve nagyon jó minőségű kisfilmek is találhatóak a kiállításban, amik elmesélik a történetet. Tehát, hogyha leül az ember a megfelelő helyeken elhelyezett kis ülő alkalmatosságra, akkor végig tudja nézni a történetet, és megnézni a vitrínben az eredeti tárgyakat. Több útvonal van, ugye kiválaszthatja a látogató, hogy az összeset végigjárja, vagy csak kiválaszt néhányat, amit végigjár, úgyhogy érdemes többször visszajönni a kiállításba. Emellett ugye a Bakonyi házban van a református kisnemesi életet bemutató interiőr kiállítás, és a Hősök kapujában is van berendezve egy állandó kiállításunk, ez egyfajta ízelítő Veszprém történetéből, elsősorban az Árpád-korra, illetve a török korra rátekintve. Ugye itt a kis hely miatt csak néhány érdekesebb tárgyat, érdekesebb történetet mutatunk be, illetve több rekonstrukciót is, és hát nyilván ez alapján lehet utána később elindulni, vagy az új állandó kiállításunk felé, vagy pedig a későbbiekben az érsekségnek a kiállításai felé. Jó, szuper! Úgy tudom, hogy van ez az év múzeuma pályázat, amit a múzeum már 2006-ban is elnyert, ugye? Csak 2006-ban az év kiállítása díjat nyert el az akkori állandó kiállítás. Igen, és most ugye az évmúzeuma pályázat is képbe került, hogy így mondjam, mert hogy önök is belekerültek, vagy ti is belekerültetek ebbe a körbe, ha jól tudom, és megpályáztátok, gondolom. Jelöltek is minket, illetve pályáztunk is. Mit is jelent pontosan ez a pályázat? Ugye a könyvtáraknak, meg a művelődési házaknak van minisztériumi minősítése, tehát elérhetnek egy bizonyos minősítést. A múzeumokra nincsen ilyen. Igen, azt akartam kérdezni, milyen szempontok szerint válogatják ki. Itt ugye a legnagyobb múzeológiai szakmai szervezet, a Pulszki Társaság alapított díjakat, ugye az előbb említett évkiállítása, az év múzeuma, kismúzeum, illetve nagymúzeum kategóriában, illetve most kezdik el a Zöld Múzeum díjat is kiosztani, illetve náluk lehet pályázni a Családbarát Múzeum díjra is, tehát hogy különböző kategóriákba lehet díjakra pályázni. Az év múzeuma
ez a legnagyobb kategória és a legnagyobb elismerés, és hát nagyon nagy megtiszteltetés számunkra, hogy jelöltek is minket erre a díjra a szakmai szervezetből. Ugye ez egy átfogó nagy díj, ami az elmúlt 3 éves szakmai tevékenységnek az összefoglalását díjazza. Tehát nem elég csak egy jó kiállítást csinálni, vagy egy épületfelújítást megejteni, hanem több témakörben valami kiemelkedőt kell felmutatni. Ugye a mi esetünkben ez egyrészt az infrastruktúrális, másrészt a programok tekintetében, harmadrészt a társadalmasítás szinten, illetve a gyűjteményi szinten is el kellett érni valamint a szervezeti átalakulás szinten. Mi mindegyikben azért az elmúlt 3 évben elég jelentős változásokat hajtottunk végre, és nagyon jelentős fejlődést tettünk mindegyik téren. Ugye ebben nagyon nagy szerepe volt az EKF-nek. Ezt akartam mondani, igen. Gondolom, hogy azért nagy szerepe volt benne, igen, és hát a fejlesztések gondolom mai napig is mennek, nem? Tehát, hogy ilyen-olyan téren, ahogy olvastam. Igen, ez egy nagyszerű ugródeszka volt nekünk, ugye elsősorban az infrastrukturális fejlesztés terén, valamint a képzések és egy nagyszerű időszaki kiállítás létrehozása terén, hát illetve az új állandó kiállításunk is ennek köszönhető, de emellett a gyűjteménymenedzsment terén is saját erőforrásból mi jelentős változásokat hajtottunk végre. Ugye minden múzeum köteles nyilván tartani a műtárgyállományát, és mi teljes leltározott műtárgyállományunkat, hát eddig 90%-ban, de nem sokára elkészül a teljes fejlesztés, egy új nyilvántartó rendszerbe hordoztuk át. Tehát ez egy monumentális munka volt 1,5 évig a munkatársak részéről. Ugye az összes leltározott tételt át kellett nézniük, és áthordozni az új nyilvántartó rendszerbe, illetve hát még most is készülnek a képek hozzá. Emellett zajlott egy szervezeti átalakulás is a múzeumban, főleg a rendezvények, illetve a közönség kapcsolat felé egy hangsúlyeltolódás jött létre, hogy még jobb szolgáltatásokat, illetve még izgalmasabb programokat tudjunk nyújtani a látogatóknak, illetve hát még intenzívebb legyen a kapcsolatunk az irántunk érdeklődőkkel. Mi a mottótok? Van mottótok, vagy mi a célotok? Vagy jellemeznéd egy mondatban? Ugye a mi elmondatunk az a közös örökségünk. Ugye mi igyekszünk közösségi múzeum lenni, felhívni az emberek figyelmét arra, hogy amit mi őrzünk, az mindannyiunknak az öröksége, és nem csak a mi felelősségünk, hogy megőrizzük, felfedezzük, és hát megismerjük, hanem ezzel szeretnénk együtt dolgozni, mint Veszprém megye, mint pedig az ország lakosságával. Hát köszönöm szépen az időnkben, most ennyi fért bele, de szerintem nagyon sok fontos dolgot sikerült ebbe bele szőni. Hol találják meg a múzeumot? Már mint gondolom, hogy mindenféle közösségi oldalak is vannak. Igen, ugye a közösségi oldalakon jelen vagyunk, mind a Facebookon, mind pedig az Instagramon. Van egy YouTube csatornánk is, hogyha helyileg szeretnének bejönni, akkor érdemes előtt a honlapunkon tájékozódni, ami az ldm.hu honlap, és helyileg pedig hát az Erzsébet sétány 1 szám alatt vagyunk, ahol mind a fő kiállítóépületünk, mind pedig a Bakonyi ház megtalálható. Hogyha pedig egy kicsit szebb kilátásra vágynak a látogatók, akkor a Hősök kapuja a Vár utca elején a kiállítóhelyünk, aminek az erkélyéről is nagyszerű kiállítás nyílik, de hogyha még szebben szeretnék látni a látogatók a várost, akkor a Várkapupoltban megváltott jeggyel tudják megtekinteni a tűztornyot. Szuper! Még egy utolsó kérdés a fiatalok számára, hogy ők hol találják meg, vagy kit találjanak meg, vagy hol keressék azt az illetőt, akivel tudnak esetleg kapcsolatot felvenni, hogy önkéntes munkát végezhessenek, vagy gyakorlatot szerezhessenek a régészet terén. Hát, hogyha a régészet érdekli, vagy az önkéntesség őket, akkor a honlapunkon találhatóak az elérhetőségek, ez az ékezetek nélkül kukacldm.hu, vagy pedig ha a régészethez csatlakoznának, akkor szintén ékezetek nélkül a közösségi régészet kukacldm.hu. Akkor elég egyértelműen ott van minden. Igen.
Köszönjük szépen még egyszer, köszönöm, hogy eljöttél és egy kis időt szántál ránk. A nézőknek és a hallgatóknak is köszönjük szépen ezt a pár percet. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Köszönöm a meghívást!